Amerikai Egyesült Államok, Kalifornia, Szilíciumvölgy. Menlo Park, a Meta főhadiszállása. Köszöntök mindenkit innen a Meta főhadiszállásáról, és hát egészen elképesztő módon azok, akik az egész világot megfigyelik, tudnak mindent a magánéletünkről, és megpróbálják befolyásolni a demokratikus politikai folyamatokat a cenzúra által. Emlékezhetünk a Covid diktatúra idején, vagy akár a woke-kal kapcsolatos cenzúrára. Szóval akik mindent tudnak rólunk a közösségi médián, a Facebookon, az Instagramon keresztül, és egyébként az adatainkat részben itt tárolják, ők megtiltották azt, hogy felvételeket készítsünk, tehát itt van a magánterület határa, ott is csak fényképet készíthettem, ahol látszik a Meta logója, és itt az épületben pedig egyáltalán nem engedik azt, hogy felvételeket készítsek, pedig egy nagyon-nagyon fontos dolog miatt jöttem el ide. Sorry? No videos allowed, just pictures. Why? Internet's policy. But is this private property here? Yes. Where is the border of the private property? So I should go to the other side? Yes. 2019. május 17-én törölte a Meta, a Facebook oldalamat, illetve később az Instagram oldalamat. A mai napig nem értem, hogy miért, de ez hagyján, hanem az is kiderült azóta, hogy a világ egyetlen parlamenti pártelnöke vagyok, aki ráadásul az Európa Tanács tagja is, akit veszélyes személynek nyilvánított a Meta. Ez azt jelenti, hogy ha valaki leírja a nevemet, vagy megosztja a fényképemet a közösségi médiában, a Facebook vagy az Instagram oldalakon, és ezt a moderátorok észreveszik, akkor büntetést, eltiltást, kitiltást, vagy akár törlést is kaphat. Ez önmagában is egészen elképesztő, ezért 5 éve pereskedek a Metával szemben Magyarországon. Több mint egy évvel ezelőtt nyertem, legalábbis 50%-ban nyertem egy pert a Metával szemben, és a szegedi törvényszék, tehát a Magyar Bíróság jogerős ítéletében arra kötelezte, hogy állítsa vissza az Instagram oldalamat. Több mint egy éve törvénytelenséget követel a Meta, ugyanis nem állította vissza a jogerős ítélet ellenére sem az oldalamat. És nagyon fontos elmondanom azt, hogy miért vagyok itt nagyon messze a hazámtól, a Szilíciumvölgyben, miért költöttem az elmúlt 5 évben több millió forintot a saját pénzemből erre a pereskedésre, erre a jogi küzdelemre, jogi harcra, azért, mert itt nem rólam van szó, tehát nem nekem van szükségem a Facebook és az Instagram oldalamra, én nagyon jól meg vagyok nélkül, ezúttal is mindenkit arra kérek, hogy az X oldalamat kövesse, a régi Twittert, ugyanis ameddig Elon Musk harcol, legalábbis részben a cenzúra ellen, a woke ellen, és dacol akár az Európai Bizottság nyomásával szemben is, addig én az X-et fogom használni posztolásra elsősorban. De nagyon fontos mindenkinek tudnia azt, hogy innen már Zuckerbergék itt ülnek, innen Magyarországot azért tudják irányítani, mert szinte mindenki a híreket, a politikai és egyéb híreket is a Facebookon keresztül kapja Magyarországon. Én erről 5 éve folyamatosan beszélek, hogy miért nem lehet Magyarországon egy pártnak nagyra nőni, vagy miért nem lehet demokráciáról beszélni addig, ameddig ilyen politikai cenzúra van a Facebookon Magyarországon. De az elmúlt hónapokban mindenki láthatta azt, hogy mire képes a Facebook algoritmus, és ez Magyar Péter története, akiből 2 hónap alatt csináltak egy 30%-os pártelnököt. Nyilván ehhez kellett Magyar Péter tehetsége, kellett a történet, a sztori, ami megvolt Magyar Péter körül, de mindenki láthatta, hogy a Facebook algoritmus, és mellette persze a YouTube algoritmus is mire volt képes. Ezért nem tudja ma Magyarországon egy párt, és egy pártnak az elnöke nélkülözni a Facebookot. Ezért nagyon fontos ez a mondjuk úgy demokratikus szólásszabadságért folytatott küzdelmem, amire igen több millió forintot áldoztam már eddig, akár a magyarországi per költsége is több mint 5 millió forint volt, amit nekem ki kellett fizetnem, a Meta pedig nem hajtja végre a jogerős ítéletet. Most pedig azért jöttem ide, mert amerikai ügyvédeket, egy amerikai ügyvédi irodát bíztam meg a képviseletemmel, és tájékoztatjuk most éppen, csak hát ugye nem engedik, hogy itt forgassunk, de
Tájékoztatom éppen itt az Egyesült Államokban az ügyvédi irodán keresztül a Meta csúcs vezetőit, akik itt a Szilícium völgyben székelnek, ugyanis azt feltételezem jóindulatúan, lehet, hogy persze naívan, de jóindulatúan, hogy ők nem tudnak arról, hogy mi történik Magyarországon, nem tudnak arról, hogy ki vagyok én, és nem tudnak arról, hogy a Meta európai leányvállalata, akik Dublinban, Írországban székelnek, ők nem tartanak be egy jogerős bírósági ítéletet. Ez már itt Budapest, és itt mögöttem nem a Meta, hanem a másik óriás platform, a Google magyarországi irodája található. Nekik legalább van irodájuk Magyarországon, a Metának még az sincs, de a lényeg nem ez, a lényeg az, hogy elérhetetlenek a magyarországi felhasználók számára ezek az óriás platformok, miközben választásokat döntenek el, befolyásolják, hogy kik alakítanak kormányt, befolyásolják az életünket, de valamiért mégis törvények fölött állnak. Bár Magyarországon sokkal több szó esik a kormánypropagandát közvetítő közszolgálati médiáról, és úgy általában a hagyományos médiáról, valójában ma már a televízióknak, nyomtatott újságoknak egyre kevesebb szerepe van, alapvetően nem ők döntik el a választásokat. A globalista balliberális ellenzék előszeretettel tüntet a köztévé épülete előtt, de 2024-et már nem lehet összekeverni 2006-tal, amikor még volt logikus magyarázata az állami televízió elleni demonstrációnak. A televíziózás ugyanis leáldozóban van. Ami 2007-ben még az RTL, a TV2, az M1, a Duna TV és az ATV híradóinak össznézettsége meghaladta a 3,2 millió főt, 2022-re megfeleződött a nézőszáma, 1,6 millióra esett vissza. Ráadásul a köztévé az M1 híradóit jó, a manapság alig 100 000 ember nézi, miközben még mindig az RTL és a TV2 hírműsorai vezetnek, azoknak csúcsidőben 600 000 nézője van. De már ez is csak a fele a 17 évvel ezelőttinek, amikor még 1,2 millióan néztek meg egy RTL vagy egy TV2 híradót a tévében. A köztévé előtt tüntetni tehát ma már értelmetlen, nem az M1 tudja ma már millióknak átmosni az agyát. Ezzel szemben Magyarországon 2023-ban már 7,4 millió közösségi média felhasználó volt. Ez a teljes lakosság 3/4. A Facebook és a YouTube magasan megelőzi az összes többi platformot. Tavaly a Facebooknak közel 5,5 millió felhasználója volt. Az Instagramnak és a TikToknak jóval kevesebb, mindkettőnek nagyjából 2,5 millió. A Facebook azért is a legfontosabb magyarországi média felület, mert ez az egyik olyan platform, ahol a legtágabb a regisztráltak életkora és érdeklődési köre, magyarul az egész társadalmat lefedi. És van még egy fontos szempont, ami minden másik médium fölé és elé helyezi. Az állami szervek, az oktatási intézmények, a rendőrség, a munkaadók, a cégek, szóval mindenki elsősorban a Facebookon keresztül kommunikál a lakossággal. Így megkerülhetetlenné vált. Láthatjuk, hogy mekkora butaság tehát 2024-ben a 100 000 embert elérő köztévénél tiltakozni, a határon túliakkal együtt legalább 6 millió magyart elérő Facebook helyett. A Facebook pedig ki is használja ezt a hatalmát, ugyanis bizonyos politikusokat és politikai pártokat az algoritmusa által felemel, míg másokat elfojt, cenzúráz, egyszerűen töröl a virtuális valóságból. A legismertebb ilyen eset Donald Trump, amerikai elnök Facebook és Instagram oldalainak 2021-es felfüggesztése volt. Őt 2023-ban engedte vissza a Meta felületeire, a felfüggesztésének megszüntetését Nick Clegg, a Meta globális ügyekért felelős elnöke jelentette be. Jellemző, hogy a Meta cenzúráját legmagasabb szinten irányító személyek között több korábbi politikus van, méghozzá minden esetben globalista és többnyire a progresszív, balliberális oldalhoz tartozó politikusok. Nick Clegg például korábban a brit liberális demokraták vezetője és az Egyesült Királyság miniszterelnök helyettese volt. De sorolhatnám még a Meta korábbi politikus, sőt kormánytag alkalmazottait, de talán elég ennyi is, a Meta
pártatlanságához. A politikai cenzúra új szintet lépett, amikor az amerikai elnök Joe Biden fiának, Hunter Bidennek a bűncselekmény gyanús ügyeiről szóló oknyomozó riportok terjedését egyszerűen korlátozták. 2023 nyarán a cég belső levelezéséből derült ki, hogy a Fehérház kérésére még mindig cenzúrázza a konzervatív jobboldali nemzeti tartalmakat a Facebook. Több más mellett az elnöki hivatal a konzervatív tévés újságíró Tucker Carlson egyik videójának terjedését 50%-kal lassító lépéseket kért, noha az nem sértett semmilyen irányelvet. A Facebook továbbá úgy alakította át az algoritmusait, hogy azok agresszívebben lépjenek fel a fekete emberek elleni gyűlöletbeszéddel szemben, mint a fehér emberek elleni rasszista gyűlöletbeszéddel szemben. Ez a nyílt diszkrimináció senkit sem zavart, hiszen a fehér emberek nem tartoznak a Meta úgynevezett védett csoportjaihoz. De a legdurvább cenzúrát láthattuk a Metánál a Covid időszakban is. Emlékezhetünk arra, hogy ha valaki lemerte azt írni, hogy mondjuk a SARS-CoV-2 vírus, az elképzelhető, hogy nem természetes vírus volt, hanem valamilyen laboratóriumból szabadulhatott el, vagy mesterségesen állították elő, azonnal tiltást, törlést, cenzúrát kapott a Facebooktól. Ma pedig már, amikor ma már nem fontos a Covid lezárás, ma már nincs annyira terítéken a Covid történet, nyugodtan le lehet írni a Facebookon, akár azt is, hogy a SARS-CoV-2 valószínűleg nem volt természetes vírus, és semmilyen tiltást, cenzúrát, törlést nem fog kapni az ember érte a Facebookon. A nagy vakcinagyártó gyógyszeripar érdekeinek megfelelően mindent cenzúráztak, ami az oltásokat kérdőjelezte meg. Oknyomozók a Metától megszereztek egy listát olyan mondatokkal, amelyeket büntetni kellett a platformon. Ezek között szerepelt például ez a mondat is. A COVID-19 elleni oltások nem védenek meg. Az 52 éves Caroline Power 2021 márciusában vette fel az AstraZeneca vakcinájával a COVID-19 elleni oltást, majd alig 9 órán belül súlyos tüneteket tapasztalt saját magán. Végül kórházba is került. Problémái hosszú távon sem múltak el nyomtalanul. Az újságíróként is dolgozó nő a hozzá hasonlóan járt oltottak számára végül könyvet írt. Annak az újságcikknek a linkjét is közzétette, amely esetéről jelent meg a Daily Expressben. A cikk megosztása után a Facebooktól figyelmeztetést kapott, majd bejegyzését elrejtették. Mindezek mellett profilját is korlátozták. A magyar kormány pedig semmit sem tett a cenzúra ellen, annak ellenére, hogy számos alkalommal figyelmeztettem erre a parlamentben. Az egyetlen ígéretesnek tűnő kezdeményezése az volt még 2020-ban, hogy azt ígérte a magyar kormány, hogy Varga Judit igazságügyi miniszter vezetésével egy olyan bizottságot hoz majd létre, amely fel tud lépni akár a Facebook, tehát a Meta ellen is, a magyar szólásszabadság védelmében. 2020 márciusában létre is hozták a Digitális Szabadság Bizottságot Varga Judit miniszterasszony vezetésével, amely aztán az égvilágon nem csinált semmit, a legutolsó ülésről készült jegyzőkönyv 2021. január 26-i, azóta még üléseket sem tartottak. Nem véletlenül szüntették meg 2021. februárjától a Digitális Szabadság Bizottság működését, a magyar kormány ugyanis a szólásszabadságért vívott harc helyett alkut kötött a globális óriáscéggel. 2021. február közepén Varga Judit igazságügyi miniszter Facebook oldalán számolt be arról, hogy tárgyalásokat folytatott a Meta vezetőivel, és az alku részeként a Facebook 3,8 milliárd forint reklámadót fizetett be a magyar költségvetésbe, eleget téve ezzel közteherviselési kötelezettségének. Csak hogy a Meta sem azóta, sem azelőtt nem fizet egy fillér adót sem Magyarországon, így a hatalmas bevételeihez képest a 3,8 milliárd forint apró pénznek tűnik. Az alku óta azonban a Facebook láthatóan nagyobb szabadságot ad a Fidesznek a platformon, a kormánypárt pedig cserébe minden politikai párt közül a legtöbb pénzt fizeti be hirdetésekre a Metának. A Fidesz a kormányzati, valamint a megafonos és más formában megjelenő költéseit is ide számolva már több milliárd forintot költött csak a Facebookra. Magyar Péternek azonban egy fillért sem kell költenie a Facebook hirdetésekre, őt ugyanis olyan mértékben röpíti a Facebook algoritmus a politikai szintéren való megjelenése óta, amire még soha nem volt példa.
A lájkok számát tekintve volt olyan időszaka, amikor amerikai és nyugat-európai filmsztárokat, sőt, még az akkor regnáló amerikai elnököt is megelőzte. Az algoritmus a posztjait azoknak is ajánlotta, akik nem akarták követni, nem érdeklődtek iránta. A magyarországi politikai életben Magyar Péter lett az első politikus, akiből tisztán a Facebook csinált mindössze pár hét alatt országosan ismert első vonalas politikust. Ma már természetesen a nagy érdeklődés is erősítheti az algoritmust. Itt a kérdés, hogy a legelső pillanatban mi történt, amikor még senki sem tudta, hogy ki Magyar Péter. Az egy külön videó témája lehet majd, hogy mindennek van-e köze ahhoz, hogy a Tisza párt hónapokon át eltitkolt alelnökének, Radnai Márknak, illetve az édesapjának van-e ehhez köze, hiszen ők azzal a Bertelsmann nevű multicéggel is dolgoztak együtt, amely a tulajdonosa nem csak az RTL-nek, hanem annak az Arvato nevű cégnek, amely a Facebook tartalom moderálását, magyarul cenzúráját végzi. Érdekes egybeesés, hogy a Tisza párt európai parlamenti listájának második helyére rögtön Magyar Péter mögé a Meta Londonban élő jogtanácsosa, Dávid Dóra került. Mindezek után pedig adós vagyok még azzal a magyarázattal, hogy miért is mentem egyenesen az Amerikai Egyesült Államokba, a Szilícium völgybe, a Meta főhadiszállására, miért bíztam meg a jogi képviseletemmel egy amerikai ügyvédi irodát, és miért szólítottam meg egyenesen a Meta Amerikában élő csúcsvezetőit. Az egyik ok, hogy a Meta Dublinban székelő európai leányvállalata egy jogerős magyar bírósági ítéletet nem tart be, több mint 1 éve törvénytelenséget követel, amikor nem állítja vissza a törölt Instagram oldalamat, de még azt sem ajánlja fel, hogy ha már az oldalaimat nem állítja vissza, legalább megszüntetné a veszélyes személy besorolásomat. Adjunk egy esélyt annak, hogy az amerikai főhadiszálláson nem is tudják, hogy mit követel az európai leányvállalatuk. Másrészt pedig 2021-ben kiszivárgott a Meta titkos fekete listája, amely a veszélyes személyeket és szervezeteket tartalmazza, és ez megjelent az amerikai médiában. Ezen a listán több mint 4000 szervezet és személyneve szerepel, a világ legdurvább terrorszervezetei, mint az Al-Qaida, az Iszlám Állam, illetve bűnszervezetek, maffiák, mint például a mexikói kártelek. Kevesebb a magánszemély, és közülük a legtöbben terroristák, mint például Osama Bin Laden, vagy bűnözők, mint Pablo Escobar. A legkevesebben azok a magánszemélyek vannak a listán, akik neve mellett a gyűlölet szó szerepel. Mindössze 200 név a Földön élő 8 milliárd emberből. Sőt, mivel már elhunyt személyek is szerepelnek a listán, valójában a kiválasztott kicsit több mint 200 nevet nem is 8 milliárdból, hanem sokkal többből választották ki. És itt található Adolf Hitler, Adolf Eichmann, Benito Mussolini, Goebbels és Mengele, valamint jugoszláv háborús bűnösök nevei között az én nevem is. Mutatom. Ami érdekes, hogy a nevem mellett a 64 vármegye ifjúsági mozgalom neve szerepel, holott én 2019-ben kerültem a listára, de 2013 óta semmilyen módon nem vettem részt a 64 vármegye ifjúsági mozgalom tevékenységében, és régóta nem voltam a vezetője sem. Ellenben a Mi Hazánk mozgalom elnöke voltam. Külön érdekesség, hogy a 64 vármegye ifjúsági mozgalom neve szerbül szerepel az amerikai listában, nem angolul, mint más szervezeteké. Ez arra utalhat, hogy a szerbiai médiában évtizedeken át megjelenő, rengeteg valótlanságot tartalmazó, rágalmazó cikkeket vehették alapul. És azt is valószínűsíti, hogy nem az amerikai központból indult kutatás alapján kerültem a listára, hanem valakik úgy küldhették el az anyagot a Meta amerikai központjába, amely alapján felkerült a nevem erre a veszélyes személyeket tartalmazó fekete listára. És hogy kiktől indulhatott el ez a folyamat? Ezt nagyon nehéz bizonyítani, de talán a jövőben mégiscsak képes leszek majd rá. Egyelőre legyen elég annyi, hogy most először nyilvánosságra hozok egy levelezést, amelyet a Jobbik egy korábbi munkatársától kaptunk meg, és amelyet Szabó Gábor, a Jobbik pártigazgatója küldött ki 2019. május 16-án a főmunkatársainak. Az ő feladatuk az volt, hogy minél több aktivistát bevonva egyszerre tömegesen jelentsék a pártigazgató által megjelölt posztjaimat a Facebooknál, így azt a látszatot keltve, hogy spontán módon jelentik sokan a bejegyzéseimet, az akkor még működő 2019 tavaszán 207 000 követővel rendelkező oldalamat. Sikeres volt az akció, mert másnap, tehát 2019. május 17-én törölte a Facebook az oldalamat, majd később az Instagram oldalamat is mindenféle indoklás nélkül törölték. A Jobbik mögött pedig akkoriban ott állt az a Radnai László, aki a Facebook tartalom moderálását végző cég
tulajdonosával, a Bertelsmannnal dolgozott együtt ebben az időben. Ma már nem a Jobbik, hanem a Tisza párt mögött áll. Nos, én pedig ebben a küzdelemben elmegyek a falig, nem a saját szórakoztatásomra csinálom mindezt, és költöm a saját pénzemet erre a küzdelemre, hanem a magyar szabadság érdekében teszem mindezt. És ígérem, hogy nem csak az Amerikai Egyesült Államokban, hanem Európában is teszek majd újabb jogi lépéseket, sőt itt Magyarországon is komoly meglepetésekkel készülök még. És végül, hogy mennyire nem reménytelen, bár kétségkívül nehéz küzdelem ez, jól mutatja, hogy 2019 óta nem csupán több mint 40 000 követőm lett az X platformon, az egykori Twitteren, de amióta Elon Musk megvásárolta a közösségi médiumot és elkezdte harcát a balliberális globalista cenzorok ellen, a korábbi néhány százezerről 2024-re 1.460.000-re nőtt az X magyar felhasználóinak száma, miközben a Facebook magyar felhasználóinak csökkent az aktivitása. Van tehát értelme a küzdelemnek, ezúton is kérem, hogy aki még nem tette, kövesse az X oldalamat, mert ott cenzúrázatlanul tudok mindenről beszélni. Legvégül pedig egy nyílt levéllel fordulok Dávid Dórához, a Tisza párt újdonsült európai parlamenti képviselőjéhez, a Meta Londonban élő jogtanácsosához. Íme hallgassák meg, mit írtam neki. Tisztelt Dávid Dóra! Az Európai Parlament magyar képviselőjeként nyilván önnek is fontosak a szabad, tiszta, demokratikus választások. Ön 2020-tól a Meta jogtanácsosa Londonban. A Meta 2019. május 17-én törölte a hivatalos közszereplői Facebook oldalamat, majd később az Instagram oldalamat is mindenféle indoklás nélkül. Az is kiderült, hogy felkerültem a Meta fekete listájára, amely az úgynevezett veszélyes személyeket és szervezeteket tartalmazza, akiknek és amelyeknek a nevét leírni sem lehet, illetve fotójukat sem lehet közzétenni a Meta platformjain. Amennyiben ezt egy felhasználó megteszi, és egy moderátor ezt észreveszi, retorzió érheti a felhasználót. Ezen a listán a nevem többek között Osama Bin Laden, Adolf Hitler, Pablo Escobar, valamint háborús bűnösök nevei között szerepel. Én vagyok a világon az egyetlen parlamenti pártelnök és az Európa Tanács parlamenti közgyűlésének egyetlen képviselője, aki ezen a listán szerepel. Minden bizonnyal politikai okokból kerültem erre a listára, ezt erősíti az a birtokomba jutott elektronikus levél is, amely azt bizonyítja, hogy a Jobbik pártigazgatója egy nappal a Meta törlése előtt a posztjaim tömeges jelentgetését szervezte meg a párt fizetett munkatársaival. A legfontosabb azonban az, hogy a szegedi ítélőtábla 2023. május 17-i jogerős ítéletében arra kötelezte a Metát, hogy 15 napon belül állítsa vissza a törölt vagy felfüggesztett Instagram oldalamat, amelynek a Meta azóta sem tesz eleget. Sőt, tegyen egy próbát, és írja be a nevemet az Instagram keresőjébe. Még most is azt a feliratot fogja majd olvasni, hogy ön egy veszélyes személyre keresett rá. A veszélyes személyeket a Meta saját meghatározása szerint többek között tömeggyilkosokra, emberkereskedőkre, sorozatgyilkosokra érti. Ön szerint rendben van az, hogy egy 3-szor megválasztott polgármestert, egy parlamenti párt elnökét, frakcióvezetőjét ide sorolja a Meta? Ön, mint a Meta jogtanácsosa, hogyan vélekedik arról, hogy a Meta több mint egy éve törvénysértést követel? Ön egyetért azzal, hogy vannak olyan nagyvállalatok, óriáscégek, gazdagok, akik a törvények felett állnak? A Meta jogtanácsosaként egyetért azzal, hogy a törvény előtti egyenlőség nem mindenkire vonatkozik? Tisztelettel várom a feltett kérdéseimre a válaszát, és kérésére minden vonatkozó dokumentumot szívesen elküldök önnek. Egyúttal kérem, hogy a Meta jogtanácsosaként jelezze a munkáltatójának, hogy az amerikai ügyvédem által a Meta amerikai és európai központja számára eljuttatott, peren kívüli ajánlatunkra pozitívan válaszoljanak, ha szeretnék elkerülni a további lépéseket. Amennyiben nem kapnék választ öntől, azzal a következőket üzenném. Egyrészt ön szerint rendben van az, hogy a Meta a magyar törvények felett áll és törvénytelenséget követel. Rendben van az, hogy egy politikai párt félrevezetheti a Metát. Rendben van az,
hogy egy globális óriás cég a szilíciumvölgyből beavatkozhat a magyarországi demokratikus választásokba.